Kezemben tartok egy hanghordozót, mégpedig Vastag Csaba legújabb lemezét, melynek lesz egy lemezbemutató koncertje is, majd március 1-én a Szimacsarnokban. Szervusz Isten hozott, örülünk, hogy eljöttél hozzánk, és ugye hoztál több dalt is nekünk, mind innen származik, és majd hallhatjuk ott is. Régi álom ez a koncertbeteljesülés, hogy ilyen formában, ekkora méretekben Vastag Csaba koncert legyen. Én is nagyon nagy szeretettel köszöntök mindenkit, szép napot mindenkinek. Ez egy nagyon-nagyon fontos koncert nekem, tulajdonképpen ilyen koncertünk eddig még nem volt, és a következő pár hónapban valószínűleg ugyanilyen nem is nagyon lesz, tehát ez egy olyan koncerthelyszín a Szimacsarnok, ami egy teljesen egyedi, teljesen különleges adottságokkal megáldott helyszín, ahol mindent meg tudunk tenni, amit szeretnénk, a látványelemeket, a kivetítéseket, a színpad különböző kis érdekességeit meg tudtuk valósítani. Tehát egy nagyon-nagyon fontos nekem ez a koncert, és hát remélem, hogy sokan mások is ugyanígy gondolják, és remélem, hogy minél többen találkozunk március 1-én. Én már tavaly novemberben láttam a hirdetéseket óriás poszteren, hogy lesz ez a koncert március 1-én. Ez azt jelenti, hogy ekkora felkészülés kell hozzá, akár a színpadképet nézzük, akár az egész koncertet, amit majd ott láthatunk, és természetesen hallhatunk. Igazából eléggé felkészülni erre nem is nagyon lehet talán. Tehát a lemezünk, amit épp a kezedben tartottál, az előbb Connecto címmel jelent meg, és már a megjelenése napján az első nap már aranylemez lett. Ezt nagyon szépen köszönöm a kedves hallgatóknak és nézőknek, akik sokan ezt nem mondhatják el azért, hogy rögtön így. Most már azóta azt hiszem, hogy most már platina vagy dupla platina, valami más címe is van most már, de ezt majd még csak most fogom megtudni. Viszont az azért fontos, mert ez a lemez kb. 2 évig készült nagyjából. Az, hogy lesz egy koncert hozzá, utána azt már tudtuk előre, hogy lesz majd, de gondolj be, hogy egy lemez megcsinálja 2 év, akkor a hozzá csatlakozó koncerten is ezen nyilván már gondolkozunk korábban, tehát ennek a megvalósítása is egy jó pár hónapos munka azért, úgyhogy ráadásul március 1-e mindjárt itt van, tehát hogyha belegondolsz, már csak pár nap, és minden egyes nappal hatványozottan kevesebb az idő. Tehát, vágod a centit. Igen, tehát tegnap még mondjuk több idő volt, mint mondjuk hónap után, már nagyon-nagyon ki leszek azon, hogy még nincsenek készen ezek, a zenekarral, hogy van ez, hogy van az, tehát így, ez egy nagyon nagy készülés a részünkről, már csak azért is, mert olyan nagyon kedves barátaim jönnek a koncertre vendégszerepelni, akik az elmúlt sok-sok évemet meghatározták, és ezáltal a jövőt is. Nevesíthetjük őket, és itt mondjuk a testvéredre rögtön gondolnánk, hogy akik, ott lesz. Van, aki nem titok. Hát van, akinek van belépője már. Persze, Tomika biztos, hogy jön, és az ő kiléte nem is volt eddig kétséges, hogy jön el, de nagyon sokan jönnek, tehát igazából By the Way című zenekar, vagy együttes, vagy társulás, vagy csapat, nem tudom őket, milyen címen szabad őket megnevezni, nagyon kedves barátaim, és nagyon tehetségesnek tartom őket, ők is ott lesznek, és ők is velünk együtt ünnepelnek, de Müller Péter, Sziámi barátom, van még egy csomó mindenki, akiket azért nem mondok most még el, mert az interneten szoktam ezeket megosztani a kis közösségi oldalunkon, és addig nem szeretném még elmondani, amíg nincsen megbeszélve pontosan, de hogyha lájkoljuk egymást, akkor mindig látni tudjuk azt, hogy ki hogy áll ezen a koncerten. Már ez nem az első hanghordozó, de ez az igazi Vastag Csaba? Ez vagy te? Tehát ezt érzed leginkább a sajátodnak? De egy picit mutatok valamit, melyikbe vagyunk. Csak hogy lesz kérdésedre válaszolva. Az van, hogy látja mindenki, ez a kép igazából nekem se a kép nem tetszett először, se a villámok, se semmi, az egész így, ahogy van, ez nekem nem jött be. Teljesen más elképzelésem volt róla, és aludtam rá egyet, és másnap szerelmes lettem ebbe az egész küllembe. Tehát amit én elképzeltem, az egy sokkal fehérebb, kicsit ilyen piros betűkkel volt kiírva, egy teljesen más, nem ennyire marcon a kép volt rajtam, egy sokkal kedvesebb fiatalember köszönt vissza a borítóról, és rá kellett jönnöm, hogy meg kell bíznom emberekben, és az, amit régen gondoltam, hogy mindent magamnak kell egyedül megoldani, ez nem helytálló, és muszáj, hogy megbízzak a grafikusunkban ebben az esetben. De például. Lényeg, hogy ezekkel is tudtál azonosulni, és a tartalomról beszélve, szintén elmondhatjuk, hogy az Vastag Csaba. Valószínűleg az volt, hogy el kellett telni egy kicsi időnek, mire meg tudtam magam én is szemlélni kívülről. Tehát én nem biztos, hogy pont ezt képzeltem el magamról kívülről. Most már nekem is ez az őszinte véleményem, ez a küllem, ez a borító, ez a cím, ez így a jó. A tartalom nagyon összefüggésben a címe az, hogy Connecto, ez egy latin szó, latin kifejezés. Azért választottuk ezt a nyelvet, mert ugyanannyira örök a latin nyelv, ugye már nem nagyon változik meg soha többé, ugyanannyira örök ez a szó, ez a nyelv, mint amennyire örök az üzenete a lemeznek is. Az összefogásról szól, arról, hogy összetartunk, egy irányba megyünk, megfogjuk egymás kezét. Tehát ez egy ilyen nagyon
nagyon összetartó, nagyon konnektív dolog, azért is az a cím, hogy Konnektó, és hát arról szól, hogyha bár egy fecske is csinált nyarat, de mégis, hogyha többen vagyunk, akkor bizonyára többre megyünk ezzel, és hogy egymás között megfogva rohanunk neki a világnak, akkor több esélyünk van ezt megváltoztatni. Azért azt leszögezhetjük, hogy az összetartozás mellett itt szerelmes dalok is vannak rajta. Nagyon. És ha az elmúlt 2 évet nézzük, ami a munka volt, akkor mennyire vannak ebben saját tapasztalatok, mennyire kaptad ezeket a dalokat, és akkor akár a közreműködőket is, a segítőket is megemlíthetjük. Ezek saját dalok, ami azt jelenti, hogy saját szerzemények is egyébként, nagyon-nagyon nagy százalékban. Nyilván egy lemez esetünkben 16 dal tartalmazó lemez megalkotása egy személynek nem biztos, hogy jó feladat. Nem azért, mert esetleg nem tudod megcsinálni, hanem azért, mert 16 teljesen különböző dalt, különböző szöveget, különböző véleményt megírni, az nagyon-nagyon sok. Tehát, hogyha én írnám az összes szöveget, meg az összes dalt, akkor lehet, hogy nagyon hasonlítanák egymásra. Ezért, mivel úgy szoktam viccesen mondani, hogy nem vagyok tisztelet fukar, ezért nagyon szívesen dolgozom mindenkivel, akit okosnak gondolok, vagy okosabbnak, mint mondjuk magamat, és rájuk bízom ezeket a feladatokat, és utána, hogyha én is írok egy szöveget, és ők is írnak egy szöveget, és kiderül, hogy az övék jobb volt, akkor nyugodtan legyen az övék, mert a közös jó a cél, mindenkinek az a fontos, hogy közösen érjük el ezt a végeredményt, és a végeredmény számít, hogy az milyen lett, hogy milyen a minőség. De azt azért feltételezhetjük, hogyha visszafele építkezünk, hogy minden dal mögött valamilyen történeted áll. Persze. Tehát valami történt veled az életben, Persze. és ott egy dalban mi azt viszont kapjuk. Az a helyzet, hogy tehát például a Kell, hogy mindig ölelj című dalt, azt már 3 éve írtam egyébként, Berkes Gábor barátommal közösen szereztük, és eddig még nem találtuk meg a megfelelő fórumát, a megfelelő közeget, ahol meg tudjuk mutatni, és most ezen a lemezen... És itt a kívánság kosárban, de itt a lemezen tökéletesen beleillik ebbe a kontextusba. Hozzátenném, hogy nyilván ilyenkor, amikor ilyen sok dal van egy lemezen, az nem azt jelenti, hogy ennyit írtunk összesen, hanem sokkal több szerzeményből választódik ki ez a kevés, ami végül is rá tud kerülni. Mi lesz majd harmadikán? Hátradőlsz, megpihensz, jól végezted harmadikán remélem találkozom azokkal a kedves emberekkel, akik eljöttek a koncertünkre, ugyanis ez egy érdekes dolog, hogy nagyon messziről, Erdélyből is jönnek hozzánk, és a világ minden tájáról indulnak a koncertünkre kedves emberek. Ez azért van, mert kitaláltunk egy olyan formátumot, hogy nekünk ez a koncert nem arról szól, hogy bárkit is anyagilag lehúzzunk, vagy nem tudom, milyen jó szó. Tehát mi nem ebből akarunk most így nagyon sokat gyarapodni, hanem azt szeretnénk, hogyha nagyon sokan egy nagyon szép helyen nagyon jól meg tudnánk ünnepelni ezt a jó pár elmúlt évet és ezt a találkozást. Úgyhogy ennek okán indítunk buszokat mindenféle irányból, szinte minden megyeszékhelyről. Az biztos, hogy mindenkihez el tudunk jutni valamilyen módon, tehát van, aki esetleg háztól házig, szobától szobáig is el tud velünk utazni. Úgyhogy biztosítunk szállást is, hogy lehet, hogy harmadikán még ezekkel a kedves embereket fog találkozni, akik ott aludtak a koncert után. Akkor nagyon jó szórakozást kívánok, és köszönöm, hogy eljöttél. A CD-t, ha leteszed még, akkor mi visszaengedünk a színpadunkra, hiszen hoztál még egy dalt. Nyugodtan foglald el, fáradjál ki, és sok sikert, sok látogatót, rajongót kívánok oda. És ugye Kell, hogy mindig ölelj a következő dal címe, és ne feledjék, tehát március 1-én a Szima Csarnokban lesz Vastag Csaba koncertje.